Tisztelettel köszöntöm a miniszterelnök helyettesét, Semjén Zsoltot a stúdióba. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást. Először határon túl, aztán határon belül is néhány aktualitás. Újra alakul és újra kezdi tevékenységét a Magyar Állandó Értekezlet. Az, hogy ezt partvonalon kívül helyeződött ez az együttműködés, az elmúlt 8 év egyik súlyos bűne. Sok tekintetben új helyzet alakult, és azt látom, hogy újra kell fogalmazni, vagy újra kell beszélni alapfogalmakról. Ugye feltámadt a sajtóban a polémia, hogy Szlovákia relációjában kivel működne együtt a Magyar Állandó Értekezlet a szlovák választások fényében. Mit módosít a szlovák választások végeredménye? Hát a Magyar Állandó Értekezlet, ez egy magyar állandó értekezlet. Magyar pártok vesznek benne részt. Én azt gondolom, Bugárék előtt sincs zárva az ajtó, ami a hivatalos magyar külpolitikát illeti. Ez egy másik lap. Így van. Talán kezdjük azzal, hogy a Máért nagyon sikeresen működött, mind a határon túliak, mint az anyaországiak tekintetében, közmegelégedésre. Azonban 2004. novemberében, miután Gyurcsány Ferenc szembe ment a kettős állampolgárság lehetőségével, egy éles konfrontáció alakult ki a Máértban, ahol a határon túli magyar vezetők egyébként, hogy mondjam, politikai, ideológiai felfogásra való tekintet nélkül támogatták a kettős állampolgárságot, ugye ez Gyurcsány ellenezte, konfrontáció volt, Gyurcsány megsértődött, és ettől kezdve egyszerűen nem hívta többet össze a Máértot. De ettől még a Máértnak a statútuma az van. Tehát mi nem újra alakítjuk, nem megalapítjuk, hanem egyszerűen folytatjuk ott, ahol jól működött, csak a Gyurcsány évei ezt megszakították. Na most a Máértnak a lényege az, hogy ez a magyar identitású pártoknak a fóruma. Tehát ez alapszabály szerint, hogy így mondjam, a statutum szerint ez a lényege. Ebből kifolyólag itt mindenkinek helye van, aki valamilyen értelemben magyar identitásúnak definiálja önmagát. Nem nekünk kell megmondani, hogy egy határon túli párt vagy szervezet az milyen. Ő saját magát definiálja, és hogyha ő a lényegét úgy határozza meg, hogy ő egy magyar párt, és a magyarság sorskérdései számára a legfontosabbak, akkor tárt karokkal várjuk. De mi nem akarunk senkire ráerőszakolni semmit. Tehát a konkrét kérdésben a felvidéki választások tekintetében látni kell, hogy a Máért az egyetemes magyarságnak egy szervezete. A Szlovákia ennek egy fontos része, de nem kizárólagos része. Na most ott egy olyan sajátos helyzet alakult ki, hogy az önmagát magyarnak definiáló párt 4%-os eredménnyel nem jutott be a parlamentbe. Ettől még természetesen nekik ott a helyük a Máértnál, hiszen az a nagyon sok felvidéki magyar szavazat rájuk. A Híd párt pedig bejutott a parlamentbe, és az a helyzet, hogy mi tárt karokkal viszonyulunk a Hídhoz, de a mi viszonyulásunkat azt határozza meg, hogy a Híd hogyan definiálja önmagát. Tehát erre mondtam azt, hogy ha mondjuk van egy horgászegyesület, oda, hogyha egy vadász jelentkezik, akkor neki az el kell dönteni, hogy ő egyébként a horgászegyesületnek a szabályzatával egyetérte, abba beletartozónak vallja magát. Tegnap volt az állami televízióban egy beszélgetése, amelyen én ezt a megfogalmazást hallottam. Nem nagyon értettem a polémia lényegét. Tehát a Híd Most az tisztán magyar pártként nem definiálható. Egyáltalán magyarul politizált. Tehát ugye én nem akarok Bugár Béláékkal szemben se. Nagyon fontos dolog, hogy ők legalább bejutottak. Ez így van, ennek nagy szerepe van, mert... De nem definiálhatók tisztán magyar pártnak. Amit kerülgetünk, és amit én szándékosan fogalmaztam meg, úgyhogy Pozsonyban azért volt egy erőteljes szándék arra, hogy Magyarországgal szemben összerántsa azt a bizonyos kisantantot, nem is katonailag, de politikailag mindenképpen. Rossz lett volna megtörténik, Bukarest, Belgrád erről lecsatlakozott. De a szlovákok egy új politikai stratégiát alakítottak, és ezt a kérdést mindenki kerülgeti, csak nem tudom miért. A szlovákok azt mondják, hogy ha a magyarok sokan vannak, erősek, politikai képviselők lesz, akkor inkább próbáljunk behatolni ebbe a politikai képviseletbe, legyen ez inkább szlovák-magyar politikai alakulat. Ennek vannak veszélyei. Szóval azt kell nagyon világosan látni, hogy ez egy, nem szeretem ezt a szót, de egyfajta paradigmaváltás is, amiben döntenünk kell. Elsősorban a felvidéki magyar pártnak kell. A felvidéki pártok közül jelen pillanatban, hogy a Hídnak kell ebbe a kérdésben állásfoglalnia. Ugyanis az a helyzet, hogy ha eltekintünk a Máértnak az alapdokumentumától, ahol magyar pártokról van szó, és ezt úgy értelmezzük, hogy
mondjuk egy szlovákiai párt, amiben vannak egyébként emblematikus és tiszteletre méltó magyar politikusok, akkor ilyen alapon például a Délvidék tekintetében a kormányzó párt, szerb párt minden probléma nélkül mondhatja azt, hogy hát kérem, hát nála is vannak emblematikus magyarok. Kialakulhatnak olyan szervezetek, ahol vannak tiszteletre méltó magyarok, csak éppen az egész identitásának a lényege nem az, hogy magyar. Én ezért azt gondolom, hogy a máért meg kell tartani annak, aminek kitalálták, hogy ez a magyar pártoknak, a magyar szervezeteknek, akiknek a legfontosabb identitást adó eleme az, hogy magyar. Ennek tartsuk meg. És ezen kívül kitűnő kapcsolatokat tudunk építeni más identitású pártokkal. Olyanokkal, amelyek azt mondják, hogy hát mondjuk félig szlovák, félig magyar, van, amelyik azt mondja, hogy mondjuk egy román párt, csak vannak benne magyar személyiségek, azokkal is tudunk egyfajta kapcsolatot tartani. Horvátországban is bejelentkezhetnének akkor egyébként horvát pártok. Hát persze, azért van 10-12 magyar politikusuk, aki egyébként horvát politikus, csak magyar van, származású. Tehát itt a kérdés innentől kezdve ő akkor jöhet a magyar állandó értekezletre. Szóval itt egy nagyon súlyos kérdésről van szó, amit aktuál politikai szempontok miatt nem szabad feladni. Ez a kérdés az, hogy az etnikai alapú magyar pártokat meg tudjuk-e tartani. Ha ezt nem tudjuk megtartani, az szerintem katasztrofális a magyar nemzetpolitika szempontjából. Tehát ön azt mondja, hogy ön szerint fel lehet arra készülni, hogyha ezt a kisantantos szembeállósdit feladják a szomszédos országok, és azt mondják, hogy rendben van, de próbáljuk integrálni a magyar politikai erőket a saját pártjainkba. Ez egy reális veszély? Tehát ez most ketté választanám, azt hiszem ez a kulcskérdés, amiről most beszélünk. Egy picit hadd válasszam ketté. Tehát a kisantan tekintetében valóban nagyon fontos volt, hogy az állampolgárság, ami számunkra most a legfontosabb, mert ez teszi lehetővé, hogy az a magyar nemzet, ami eddig is nyelvében, kultúrájában, történelmében egy volt, az most közjogi értelemben is ez legyen. Ez a legfontosabb. És sikerült, hogy mondjam, elérni azt, hogy se Kijev, se Bukarest, és itt Bukarest volt a legfontosabb, se Belgrád nem volt partnere Szlovákiának abba, hogy egy magyar ellenes hisztériát csináljon az állampolgárság kiterjesztése tekintetében. Ez egy történelmi fontosságú dolog volt. Egyébként uniós kérdésben, energetikai, gazdasági kérdésekben nagyon fontos a Romániával való szoros együttműködés. Persze, ezer vitánk marad a románokkal. Például a székelyföldi területi autonómiától kezdve a megyehatárokon keresztül 100 dolgot tudok mondani. De az egy nagyon pozitív dolog, hogy Románia nem csatlakozott Szlovákiának a magyar ellenes hetz kampányához, például az állampolgárság tekintetében. Na most, ez az egyik része. A másik, nézzük mondjuk például most Erdélyt. És most legyünk realisták, ha a magyar politika egyszer kiesik az országos politikából, tehát magyarul nem jut be a parlamentbe, akkor nagyon nagy a veszélye annak, hogy a politizáló magyar értelmiség, és általában a magyar értelmiség ideológiai alapon be fog csatlakozni a román pártokhoz. És ez azt jelenti, hogy ezzel vége a magyar alapú politikának Erdélyben. Ezért gondolom azt, hogy minden személyes vélt és valós sérelmet félretéve a megoldás mégiscsak az a magyar egységnek a létrehozása, ami az Erdélyi Magyar Egyeztető Fórum keretében zajlik, Tőkés László vezette Erdélyi Magyar Nemzeti Tanács és az RMDSZ tekintetében. Szükséges a megújulás. Nagyon sok jogos kritika van az RMDSZ-szel szemben. Ezek közül számosat mi is megfogalmaztunk. De a megoldás mégiscsak az, hogy a magyar pártoknak és a magyar szervezeteknek a sokszínűség megőrzésével, a kritika jogának a megőrzésével mégiscsak együtt kell menni, mert ha egyszer akkor is, hogyha egyébként most nem kerültek be a parlamentbe. Hát a RMDSZ természetesen benn van ugye a bukaresti parlamentben, sőt kormánytényező, de azért kell nagyon vigyázni, mert hogyha megosztjuk magunkat, és nem ugorjuk át a parlamenti limitet, akkor a román pártok két kézzel fognak kapni a magyar politikusok és a magyar értelmiség után. Annak a következménye pedig az lesz, hogy emblematikus magyar politikusok jelennek meg román pártok színeiben. Ennek pedig a vége az lesz, hogy a magyarságra hangsúlytevő, azt legfontosabbnak tartó magyar politikának a létét. Így van. Egyetlen egy percünk maradt, miniszterelnök helyettes úr, a KDNP támogatja Schmitt Pál államfőjét? Természetesen, és mindenképpen támogatjuk Schmitt Pál elnöki választását. Én csak 3 dolgot mondanék egy-egy tőmondatba. Tudjuk, hogy ő egy bibliaolvasó ember. És nézze, szerkesztő úr, az ember antropológia olyan, hogy esendő, gyarló.
de a Szentírás egy olyan erőt ad, ami segít az embernek mindig felállni. Tehát ez a megújulás és a felállásnak az erejét, lehetőségét adja, és nekünk kereszténydemokratáknak ez egy fontos szempont. A másik, ami talán egy politikai szempont, tiszteletre méltó dolog, az elefántcsont toronyban lévő arisztokratikus attitűd, az alkotmányjog és egyebek. Ez egy nagyon tiszteletre méltó dolog, ez lehet egy elnöki szerepfelfogás, hogy a közjogra helyezi a hangsúlyt. De én azt gondolom, hogy legitim, és szerintem most erre van szükség, egy olyan elnök szerepfelfogás, aki, hogy mondjam, a nép közül való, a nép nyelvén beszél, a nép közé megy, és ez adja meg a nemzeti egységnek a gondolatát és az érzetét az egész magyar társadalomnak. Tehát nem csak az, hogy státuszából eredően a nemzet fölött áll, hanem köztünk van, közülünk való. A harmadik pedig az, hogy Schmidt-Pálnak rendkívül gazdag diplomáciai életútja van. Nagykövetségektől kezdve Unió parlamentjének alelnöke, stb. Tehát ebből kifolyólag ő a határon túli magyarság sajátos szempontjait, autonómia szempontjait is a nemzetközi szintéren olyan erővel tudja megjeleníteni, amire az egyetemes magyarságnak szüksége van. Miniszterelnök helyettes úr, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen. Hogy